Kedves hallgatóink, a műsorban termék megjelenítés is hallható. Ha esetleg hallaná, akkor megkérjük fütyülje ki. Valahogy így. Köszönjük! A Maxi Rádióban! Sziasztok, Igor vagyok, a ragadó zenekargitárosabbal beszélt a Konfaktort megállni Namelekben. Állok a hajnali ködben, az embereket bámulom. Mindenki arcán ugyanazt látom, közöny és dögunalom. Minden nap ugyanaz a mókuskerék, ami teljesen tönkre tesz. Ki akarok törni, ennél mindenki jobb lehet. Mindenki hajt valamiért, mindenki az semmiért. Örökös háború, mocskos harc, az életért. Tapossuk a gyengébb, pedig mi is gyengébb vagyunk. Megtagadom ezt a hazug világot, csak múltat eldobom. Újra szabadon, újra itt vagyok. Újra kezdem, újra élem életem. Újra szabadon, újra itt vagyok. Azt mondják, hogy jobbra, akkor jobbra indulunk el. Azt mondják, hogy balra, nekünk balra is menni kell. Azt mondják, hogy fekszünk, mint a kutyák, úgy lapítunk. Szívünk mélyén mindannyian szabadok vagyunk. Újra szabadon, újra itt vagyok. Újra kezdem, újra élem életem. Újra szabadon, újra itt vagyok. Újra szabadon, újra itt vagyok. Újra kezdem, újra élem életem. Újra szabadon, újra itt vagyok. A Maxi Rádióban! 92.4 Maxi Rádió, benne pedig a Rockfaktort hallhatjátok Ladányi Zsolttal. Ebben a műsorban feltörekvő és már befutott zenekarokat hívok meg. Jelenleg most itt van velem a Ragadozók csapata, legalábbis 2 tagja, még hozzá Lány Tibor, aki Igorként fogok majd szólítani, de csak azért, mert Farkas Tibor is itt van, aki szintén Tibi. Sziasztok! Hello, szia! Szia, hello! Üdvözöljük a hallgatókat! Az lenne a kérdésem hozzátok elsőként, hogy hangszer közelébe ti hogy jutottatok. Tehát kezdjük el jó messzire, jó korán a dolgokat. Mondjuk Igor, te mióta gitározol? Hát én 98 óta, 18 éves korom óta kezdtem aktívan gitározni. Előtte szerintem 8-9 évesen kerültem közel hangszerhez, billentyűhöz, csak hát rövidek az ujjaim ugye a testalkatnál fogva, és így átváltottam gitárra. Igen? Egyik szomszéd sráccal kezdtünk el. Nem mondod egyébként, de nálam ez pont fordítva történt. Én először gitároztam, és utána kerültem a billentyű közelébe, pedig nekem is rövidek az ujjaim. Figyelj, aki úgy billentyűs hangszernél van zongoránál, az annyira tudja, hogy eszméletlen oktávokat kell átfogni, és azt le is kell tudni ütni. Tehát most hiába érem át az oktávokat, tehát már végére az erő elveszik, azt
gitárnál nem áll fent ez a probléma? Nem, hál' Istennek. Szerintem a gitár is sokkal univerzálisabb hangszer, mint egy billentyűs hangszer. Tehát akkor billentyűzés után gitárra váltottál. Miért kellett ennyi sok időnek eltelnie, hogy hangszert váltsál? Tehát ilyen sokáig aztán folytattad a billentyűzést? Vagy akkor itt volt egy szakasz, amikor elkezdted, majd aztán egy nagy szünet is végül a gitárra váltottál? Nem. Eleinte pötyöréztem így billentyűvel, 1-2 évig maximum így baráti körbe bohózkodtunk, és utána megtetszett a gitár. És úgy kimaradt 10 éves koromtól 18 éves koromig. Tehát végül is akkor jött fel ez a gitározás, mikor rájöttél, hogy azzal jobban lehet csajozni. Nem. Én nagyon Osziában ültem föl, nekem Marotti a példaképpen. Én csak azért kezdtem a gitározni, hogy az éjfilájnak és a magányosványnak, az angyalnak a szólóját megtanuljam saját magamnak otthon, aztán ez lett belőle. Aha. Tibor, te mint dobos dobbal kezdted? Igen. Ha jól emlékszem, én olyan 7-8 évesen, mikor még régen ilyen piros-kék, ilyen vastag színes ceruzák voltak, és fantasztikus műanyag dobozok, tehát én már akkor elkezdtem így kótogni rajtuk. De hát úgy igazából hangszer közelében én a középiskolás éveim közepén kerültem, 84 környékén, 83-84 magasságába. Nálam ez így indult. Akkor te is ilyen vágyó szemekkel nézted a kisdobos felvonulást, amikor ott ütötték a tamot, nem? Vagy? Hát a kisdobos felvonulás az kevésbé volt rám hatással, úgyhogy mint az Ossián az Igorra. Tehát engem inkább már akkor is a koncertfelvételek, amilyen kalóz felvételen helyek közel lehetett látni. Akkor tehát ugye még a Europe nagyon, nagyon döngetett. Tehát minden olyan, ami volt nálam a dobosnál kezdődött a zenekar, és ott véget is ért többé-kevésbé. Tehát eléggé ilyen kicsit szűklátóküren nézegettem akkor tehát a dolgot, de hát én úgy gondolom jelen pillanatban, hogy ez, ha valaki fanatikus, akkor ez így is van rendjén. Melyik volt az első zenekarotok? Melyik zenekarban kezdtetek el játszani? Én nekem az első zenekarom az a Black Limousine volt, ami ilyen sajátnak tekinthető, meg hát korábban milyen stílus játszottatok? Hát a Black Limousine-nal ugye az egy tipikus rhythm and blues-t játszottunk, és hát ugye volt az a másik, amikor ilyen mindenféle ilyen kikacsintós, ilyen szórakoztató ipar felé is mentünk, ott volt a Rubin, meg hát volt egy kis vendéglátós. Tehát vendéglátós, aha. Megélhetési zenész, így hívják őket. Hát fogalmazhatunk így is, igen. Igor, neked az első bandád melyik volt? Nekem mikor is volt az első bandám, ez egy jó kérdés. Egyébként nem volt olyan régen, 2000 környéken. 99-ben egy Dunajváros környéki kis amatőr zenekar Kisapostagon. Az volt a nevünk, elvileg az lett volna a nevünk, hogy Cold Steel, hideg acél. Csak ez túl hosszú volt. Nem, próbálgatunk, aztán mégis beállt a földbe az egész, de most azt mondom, a basszusgitáros, akivel annak idején, hogy ugye ott kezdtem el hogy játszogatni, meg így ismerkedtünk a zenekari dolgokkal, a Gyöngyvérnek az egyik alapító tagja, szerintem nagyon sok emberkének ismerős ez a zenekarnév. Utána jött egy kis fehérvári kitérő, Damn Glory, amiből megalakult az End of Paradise, most nagyon sokat hallani róluk például, és utána ugye lett a Ragadozók. Értem. Akkor ennyi a zenekar. 2002-ben viszont jött a nagy áttörés, megalakítottátok a Ragadozókat? Igen. Mészáros Zoltánnal. Ő egy Kelet-Magyarországról származó emberke költözött el a nagyvárosba, itt voltak a konyai. És megalapítottak, még összejárogattunk így zenégetni, tehát nagyon jó partnerre találtam benne, mert is ilyen heavy metal fan, mint én, tehát olyan nagyon Iron Maiden fanatikus. Elkezdtük próbálgatni a számokat, ilyen Udvari Péter az akkor énekesünkkel, mert együtt zenéltem a Székesfehérvári zenekarban, és akkor jött az ötlet, hogy akkor kéne csinálni egy heavy metal zenekart, mert ugye ez nagyon kihaló félbe volt. Ez a műfaj, nagyon sok zenekar felosztott el. Aha, igen, 2002 az ilyen vízválasztó volt a rockzenében. Igen, figyelj, lehetettél egy 1 forintos vagy egy 2 forintost, akkor mindenki Tankcsapdát meg Nirvanát játszott, tehát abszolút nem volt heavy metal zenekar itt a város környékén, mi meg ezt szerettük csinálni. Tike hozta, ugye az Udvari Péter a Holmankos Anyit, lett a dobosunk, elvileg egy basszusgitáros volt egy punk zenekarban, és végig is így alakultunk meg. 2001. decemberében
2002-t, ezt azért mondjuk, hogy 2002, mert 2002. június 2-án volt az legelső koncertünk a Dunajvárosi kempingben. És akkor el is árultad már itt, hogy heavy metal zenekarról van szó, tehát hogy a Ragadozók az egy heavy metal banda. A székhelyetek az Dunaújváros? Igen, természetesen Dunajvárosi. Ahogy mondtad, június 2-án volt az első fellépésetek, méghozzá egy motoros találkozón. Ez hogy sikerült? Hát én ezt nem tudom, hogy sikerült, az énekesünk szervezte lenne, egész jó kis buli volt. Úgy mondom, a koncert hogy sikerült, tehát nem hogy sikerült leszervezni, maga a koncertet, hogy láttátok? Nagyon jó, hát ez a Dunajvárosi kempingben volt, nem tudom, hogy valaki volt idén rockmaraton most lent a Szalki-szigeten, ahol éppen volt az érték megnevezve, azon a kis teraszos placon ott voltak a koncertek, tehát az volt a legelső koncerthelyszínünk. Nagyon jó volt a fogadtatás, sokat motoroztunk, ittunk, szórakoztunk. Ez ilyen motorozással egybekötött zenélés volt akkor ezek szerintem, de azt igen, látom, hogy motoros találkozó volt. Ez is volt az első olyan nagyobb koncertetek, ahol meg tudtátok magatokat mutatni, tehát úgy mondom az előző zenekarokat is nézve, tehát ez volt akkor a június 2-ai 2002-ben, amire azt mondhatnád, hogy ez egy jó nagy koncert volt? Hát nem jó nagy koncert volt, ez volt az első debüt koncertünk, tehát azért olyan nagy nevek előtt fölépni, mint a Deákdél, a Kapásból egész, tehát nagyon nagy élmény volt. Hát ez már így simán ad neki egy löketet. Tibor, te még ekkor nem voltál a zenekarban, ugye? Nem, én akkor még nem voltam a zenekarban. Te mióta vagy benne? Mikor kerültél be? Én tavaly szeptember 9-e óta vagyok. Ez úgy kezdődött ugye, hogy Facebookon láttam a hirdetést, hogy a zenekar dobost keres, én pedig már szinte reményeket vesztve majd föladtam, de hát ilyenkor mindig, mikor soha ne állt fel, ugye, ez a Churchilli mondás, never give up, és akkor egyszer csak hirtelen rátaláltam erre a lehetőségre, írtam privátba a zenekarnak, Igor válaszolt, pár hét múlva megjelent nálunk, megbeszéltük, egyeztettünk, aztán abban maradtunk, hogy megkaptam a kis házi feladatot, tudod, hogy dolgozzak a számokon, és akkor jelentkezzek, hogyha úgy érzem, hogy készen állok arra, hogy elkezdjünk próbálni. És akkor szeptember 9-én volt először, amikor az Igorral együtt a garázsban elkezdtük tolni, és hát akkor ő megszavazta a bizalmat, és onnantól vagyok hivatalosan is zenekartag. Az én tapasztalataim szerint nagyon keresettek a dobosok, ezt te nem tudod alátámasztani? Tehát így most, ahogy mesélted, hogy már majdnem föladtad azt, hogy te doboljál valahol. Én majdnem föladtam, igen. Lehet, hogy marketing szempontból nem kerestem jó helyen, nem promotáltam magam elég rendesen, bár én igyekeztem mindent megtenni ennek érdekében, de lehet, hogy ebben is hibáztam, tehát lehetett volna jobban csinálni, de nekem nem volt olyan egyszerű, tehát nem volt egyszerű. Pedig én Pesten is kerestem, tehát mert ugye Budapesten dolgozom, itt Dunajváros mellett lakom Rácsalmáson, tehát elvileg nekem mind a két lokáció jó lett volna. Igor, menjünk még vissza a 2002-es évre, végtére és utána egy évre, tehát történtek azért tagcserék a zenekarban, például, hogy látom, Csípányi Viktor személyében találtatok egy gitáros, legalábbis jött egy gitáros hozzátok cserében? Nem cserében, én mindig is 2 gitárossal szerettem volna. Ja, aha, tehát még akkor egy gitáros volt a zenekarban, és akkor ő még pluszba hozzátok becsatlakozott. Igen, ő egy évig volt nálunk gitáros. Igen, azt látom, hogy és utána pedig Wittmann Gábor került a helyére. És miért gondolod egyébként, hogy a szükség van a 2 gitárosra? Tehát kell egy alap, és akkor kell egy szólógitáros? Nem. Hát aki ismeri heavy metal, ezt tudja, meghallgatsz egy ára mindent, az ikerszónalak azok nagyon mérvadóak. Hát igen, a zenében. Nagyot tudnak ütni. Egy dupla szólós. Igen, és még azt látom, hogy eleinte jóformán motoros találkozón játszottatok? Tehát ez volt a fő profilja a zenekarnak, hogy motoros találkozókra mentetek el? Nem volt nekünk ilyen profilunk, és mi motoros találkozóra szeretnénk menni, ez nekünk egy jó alkalom volt. Másnak sikerült leszervezni. Akkoriban azért kezdett kibontakozni a klub életet, meg tudom talán egy kezemben számolni, hány motoros találkozón voltunk, és mennyire hívtak. Általában mindig kluboztunk. Jó, most tartunk egy kis szünetet, tolunk tőletek egy dalt, majd utána visszatérek a Ragadozók zenekarhoz. Itt van velem a vonalban lány Tibor, Igor, avagy, és Farkas Tibor a dobos. Tartsatok velünk továbbra is!
vagyunk a fém nemzedék, lelkünkben a dicsőség lángja ég. Mindannyian összetartozunk a rock nevében, győzni fogunk. Tudod, miről beszélek, te is a hatalmában vagy. Nem harcolod ellene, te is add meg magad. Engedd, hogy magába zárjon, érezd a ritmusát. Érzed, te is énekeld el a fémzene himnuszát. Mi vagyunk a fém nemzedék, lelkünkben a dicsőség lángja ég. Mindannyian összetartozunk a rock nevében, győzni fogunk. Lelkünkben a dicsőség lángja ég. Mindannyian összetartozunk a rock nevében, győzni fogunk. Száguldó vére meg, krómozott paripa, kormány
Csak születtem, vad az életem, száguldás hajtja, száguldó véremet, krómozott paripa, kormány magas. Én vagyok, igen, én az acéllovas. A Maxi Rádióban. A Maxi Rádióban továbbra is a Rock Faktort hallhatjátok, Ladányi Zsolttal, a vendégem pedig a Ragadozók zenekar. Itt van Igor és Tibor összecsengő nevekkel, méghozzá az előző a gitáros, az utóbbi pedig a dobos. Na de most dobtéren történt itt valami a zenekar részén, Igor részéről is, hogy beszéltünk már róla, hogy billentyűvel kezdted a zenei pályafutásodat, utána 18 éves korodban átváltottál a gitárra, de mondtad, hogy dobolsz is? Vagy doboltál? Vagy hogy jött ez? Hát mostanában én szorgalom, de annak idején ugye egy 3-4-es gitárral játszottuk a Földvár felé félúton, hát kéne valami ütem. Én a 7. emeleti panellakásba szépen fogtam az összes lavort, disztadites vödört, evőkanalt, és akkor azzal kísértem be az akkori gitáros címbét, úgyhogy örültek nekünk a szomszédok. Ez mindenhol úgy szokott lenni, pláne bérházakban. Én a dobosoktól is igen meg szoktam kérdezni mindenkitől, és mindenkitől azt a választ is kapom, hogy igen, nagyon hangos hangszer, a szomszédoknak a mosolya nem őszinte, mikor találkoznak az utcán, meg nem is tudom, valakinek a szülei, mikor gyakorol, elmegy inkább, nem tudom, elmennek sétálni erre inkább, mert nem tudom, nehezen tolerálható. Hát igen, nem nagyon tolerálják. Hát talán jobban már csak mikor a hívőből ordította a hajümet, tehát volt, hogy a földszintről felszóltak, hogy hát jól lehetjen a halkítanánk a zenét. Aha, és hanyadikon voltatok? 7. emelet. 7? Igen. Hát azért... Igen, de ennek sztoria van, mert ugye nekem voltak annak ilyen ismerőseim, ilyen diszkópet csinálgattak különböző kollégiumban, és hát nem volt hova elrakni a motyót, hát felraktuk a helyi járatos buszra a 2 embernagyságú ládát, amiről este ment a diszkó, hogy felevihetnénk hozzánk. Hát persze, nyugodtan. Fölpakoltuk kis szobába, tudjuk egy panelban mekkora kis szoba. Mondom, van egy videóton erősítem, rákötjük meg a decket is. Beraktam egy aztán oszcián kazettát, ugye kinyitottam szépen az ablakot, azt meg lehet küldni. Tehát lentről az utcára felszólt a kaputelefon, hogy jól látja, lehallítanám a zenét. De tudták, hogy honnan, hogy kiszámolták, hogy honnan sejtették a kaputelefonon, hogy pont oda kell felcsengetni? Hát igen, tudod, általában mindig van az, hogy dobálóznak a panellakásból, van az emelt, mert nyitva van az ablak, tudod, hogy ott voltak. Tehát azok voltak, hogy a függvény. Figyelj, én csak erre gondoltam, hogy egy kapucsengőn nem tudnám, tehát valahol nyitva van valamelyik lakás egy bérházba, én a kapucsengőn nem találnám el, hogy melyik az, ahová be kell csengetni. Van egy szisztémája ennek, hogy vannak ott sorba? Nem, hát kint ültek a ház előtt, gondolom, a mi házunkban laktak, ott a második emeleten Józsi bácsi csak éppen sétáltatta a kutyát, aztán nem tetszett meg valami. Csak azért mondom, mert minket is megtaláltak, mert ahogy így említetted ezt a bérházból dobálósat, kölyök koromban is volt túl jó gyerek, úgyhogy megtaláltak. Igen, nem tudom, valahogy mégis csak megtalálnak. Igen, tojást szerették nagyon. Józsi bácsi akkor is reklamált volna, hogyha itt a 3+2 szól. Nem raktam, de nekik Zambó Jimmy-t azt se tett. Csekkoltad az ízlést. Tényleg halál komoly. Hát igen, ez van. Igor, úgy vettem észre a szavaidból, úgy hallottam ki, hogy eleinte játszottatok akkor feldolgozásokat is? Igen. Tehát játszottunk Judas Priest-et, ugye klasszikusokat, amivel elindul egy ilyen zenekar a Breaking the Love című számot, de alapvetően magyarokat játszunk. Hát Oszcián Papolgép ez a 2, amit elkezdtünk feldolgozgatni. Ezek feldolgozások, vagy tehát tributként próbáltátok meg előadni, tehát hogy nagyon hasonlóan, vagy akkor egy saját egyéniség is belekerült? Nem abból a szempontból, tehát mi nem szeretünk sose volna ilyen tribut meg feldolgozás zenekar lenni. Voltak akkor már saját szám, tehát mi akkoriban 3 saját számmal álltunk ki. És ugye egy órás műsoridőt kell kitölteni, hát akkor miért akkor kezdjük el olyan számokat feldolgozni, ami iránymutat az embereknek, hogy mi milyen zenét szeretnénk. Tehát,
abszolút nem tudjuk feldolgozni zenekarra szeretnénk volna, és most se szeretnénk lenni. Aha, és akkor ezek a zenék, amiket játszottatok, tehát ismertebb zenekaroktól, ez azért egy jó kis, hát ilyen hangulatteremtő lehet úgy, hogy be tudjátok szúrni közé a tiéteket. Természetesen ez az egyértelmű, te is, hogyha elmész egy koncert és kínál egy zenekar, hogy na most csak saját számokat játszik, szerintem te is megmondan egy idő múlva, mert nem ismered őket, de viszont hogyha saját repertoár közé benyom minden második szám közé egy ismerte feldolgozást a stílusával, azért megmozdulnak az emberek, meg ott maradnak és meghallgatják a saját számokat, ugye, ami azt vonza maga után, hogy másnap fölmegyünk az internetre, és akkor megnézi, hogy na, az zenekar, mit tudom, a heavy metal-t játszott, egy metalcore-t, ezt a feldolgozást tekről nyomtak, meghallgatom, hogy letöltöm, meghallgatom, és legközelebb is ott leszek. Hát figyelj, csak van az a sörmennyiség, ami mellett játszhatnak nyugodtan saját számokat sokáig. Persze, van olyan nő is. Jó, nézzük csak. Nincsen csúnya nő, csak kevés. Jártatok ti tehetségkutatón is, úgy látom, ugye? Igen, nem is egyen. Hát igen, nem is egyen. A Sárítit azt látom, ami ki van emelve. Könnyű zenei fesztivál. Sáríten kétszer voltunk, mind a kétszer megnyertük. Hát ott a főleg az volt, hogy másnap játszottunk nagy zenekar előtt. Azt hiszem akkoriban a Rock Legendák nevezetű zenekar volt. Ezt tudni kell, hogy az Eddának az alapító tagja, a P-Mobil, P-Box, stb. Ha jól tudom, azt hiszem abból alakult a mobil mechanika. De nem vagyok benne biztos. Akkor a P-Mobilon játszottunk, akkor együtt. Előzenek, meg ugye nyertünk, tehát nyeremény is volt, a ménektechnikát nyertünk. Gitárkiegészítőket, egyebeket. Azt látom, hogy a legjobb zenekarra és a legjobb gitáros a címet nyertétek el a Sáríti Fesztiválon. Igen, hát igen, a legjobb gitáros a címet, tehát ennek is egy jó sztoria volt egyébként, hanem sose kaptam semmilyen elismerést. Ja, hogy akkor ezt te kaptad, igen, mert két gitáros van, de nem kérdeztem még rá. Szóval akkor Igor, te nyerted a legjobb gitáros. Igen, nyertem, viszont van egy sztoria, hogy a felkonferál a Csajci, ugye, és akkor beszél a legjobb gitáros, a ragadozók, Wittmann Gábor, és akkor így néz rám, egyébként a Gabcsika is tett velem egy egyenértékű gitáros, tehát ő is úgy megérdemelt volna a címet, és akkor nézem Wittmann Gábor, és akkor mondom, az nem én vagyok, az utólag végig is átértek. Így most 2 díjat nyertünk akkor. Tehát akkor 2 gitáros is mennyete, igen, az a díjat. A Pécsi Rock Marathon tehetségkutatóján is részt vettetek. Mesélnél nekünk erről? Igen, ez 2005-ben volt ez a tehetségkutató. Elküldtük a anyagot, nevezést, azt mondták, hogy mehetünk. Ez akkoriban egy nagyon jó kis családias fesztivál volt, mármint olyan értelem, hogy tehát egy nagy színpad volt, és sörsátorba egy kis színpad, ahol folytak a tehetségkutatók. Hát nem ilyen Facebookos, lájkolgatós, nem tudom, milyen beszavazós, hanem a tényleg. Ezeket akkor egyáltalán nem is tolerálod, ezeket a Facebookos, igen, pont ezeket, hogy lájkoljatok meg ilyesmi, és lehet, hogy nem is tetszik, meg se hallgatják őket, csak ismerős barát. Igen, szerintem ennek minden zenekarnak ez a vélemény erről, hogy na, most mikor aki több lájkot kap, akkor az bejut. Hát, ennyi erővel mesztelen fotót is rakhatnátok fel akkor, ugye? Igen. Na mindegy, tehát a történet annyi, hogy ott úgy működött a szavazás, hogy játszottunk, és akkor dobálták be az emberek egy zárt túnába, cetlén a zenekar neveket, és tényleg olyan hangulat volt, mint hogyha egy rendes koncertet adtak, az emberek fönt álltak a sörpadon. Ez egész érdekes egyébként, hogy tehát akkor itt a közönségre bízták a zsűrizést, nem pedig voltak zsűritagok, elismert mondjuk zenészek, és akkor nem ők választottak, hanem tényleg a közönségre is, így korrekten a közönség is kaphatta meg, tehát mindenkinek volt egyetlen egy ilyen papírja, vagy akármennyit bedobhattak, ezt most... Nem, hát egy ember egy szavazatot adott le, plusz még a szervezők közül mondom, volt ott még valami bíró, vagy nem tudom kicsit. Hát ebből is látszik az, hogy nem mindig a mennyiség a lényeg, hanem úgymond a minőség. Tehát most nem akarok semmit se lehúzni, de az nekem nagyon bejött. Tehát volt egy nagy színpad, tehát nem voltak elkényeztetve az emberek, hogy 8 színpadon szól a zene, és akkor azt tudod, hogy hova rohanjál. Ott a koncert volt, ott a zene volt, oda mentek az emberek. Tehát ez egy baromi nagy élmény volt. És ugye megnyertük ezt a Rock Marathon-os tehetségkutatót, és következő évben, 2006-ra ugye fellépést nyertünk ezáltal a 2006-os Rock Marathonra, illetve 2005 őszén a Pécsi Művelődési Házban meghívott minket a kedves szervezőség. Ez egy Rock Triathlon nevezetű mini fesztivál volt. Föl voltak búzolva a 2005-ös Rock Marathon sikerén, és csináltak egy kis Rock Marathonos
összeéve, tehát a Playmobil-vel, a Deák Béllel, a Boost Company-val voltunk egy öltözőben, tehát az öreg Playmobilosokkal egy öltözőben öltözni beszélgetés, mert akkor beszéltük, hogy készül a Kopasz Kutya 2, és mondom, tényleg, és mondom, mikor fog megjelenni, ugye tavaly jelent meg, azt hiszem, hogy idén. Tehát baromi nagy élmény volt. Kikkel játszhattatok itt egy színpadon? A triatlon vagy rockmaraton? Mindenre kíváncsi vagyok. Kezdjük mondjuk akkor rockmaratonnal, jó? Ugye rockmaraton tehetségkutató volt, ott csak amatőr zenekarok játszottak, úgymond nem amatőr, hanem ismertem kezdő zenekarok. Igen, és tehát a nyeremény után kik voltak, akik előtt felléphettetek, vagy utánuk? Hát rockmaraton ugye névtől egyig játszottunk, névtől indult a nagy műsor, akkor Oszia, Pokolgép, Dariada, stb. Rock triatlon, azért azt mondtam, hogy Deák Bél, Blues Company, Playmobil, azt hiszem volt Oszcián, Pokol, nem tudom megmondani, mert nagyon régen volt. Az Oszcián koncert előtt remegett a lábad? Egyébként, hogy úristen, lehet, hogy Paksi Endre lát engem, vagy... Nem egy napon léptünk fel, csak mondom, ezek a felvételek voltak, hogy közvetlenül a Deák Bél, tehát ez a háromrokosabb napon léptünk fel. Jó. Paksi Endrével én személyesen egyszer találkoztam, meg mikor júniusban léptek fel Mezőfalván? Igen, akkor voltak a mezőfalvi vigasságokon. Akkor csináltam vele egy közös képet, egyébként Marotti Zolival előtt találkoztam, mint Paksi Endrével. Na. Jó, most megint elmegyünk, tolunk egy zenét, hallgatunk egy jó kis rockzenét, utána pedig visszajövünk a 2005-ös év őszével. Tartsatok velünk akkor is!
A Maxi Rádióban. A Maxi Rádióban továbbra is a Rock Faktort hallhatjátok a 92.4-en, sőt, határok nélkül az interneten is a www.maxiradio.hu weboldalon keresztül található, kis hangszóróra kattintva, androidos alkalmazás letöltésével is tudtok hallgatni bennünket, hallgathatjátok a jelenleg a műsoromban tartózkodó, vonalban tartózkodó ragadozók együttest, méghozzá Igort és Farkas Tibort. Ott hagytuk abba, hogy 2005 őszéről beszélgetünk, ahol hát nem is tudom, hogy sajnos, vagy pedig jót tesz egy zenekarnak, de ismét tagcserék következtek. Igen, sajnos ezek a dolgok nem tesznek jót egy zenekarnak, és szerintem azért minden zenekar, zenész együtt velem, mire beindulnának a dolgok, akkor hirtelen megint földben áll a dolog. Azért nálunk elég jól pörögtek a koncertek, így 2004-5 ősz, hát nagyon nyarán. Nagyon sok koncertünk van, tehát Jákbír előtt játszhattunk, P-Box előtt játszhattunk, főleg úgy az a P-Box-szal, aki, hát a Cserháti Pityi ugye nem sokra meghalt rákban, és neki ez az utolsó koncertje. Ez akkor egy emlékezetes. Igen, tehát így látni utoljára színpadon, tényleg az ember, mint az utolsó hangokat játszotta volna színpadon, minden egyes hang, minden is érzés benne volt. Én mondjuk személy szerint nem is tudtam, hogy halálos beteg, de annyira lejött a színpadra az egész, hogy eszméletlen. Mindegy, 2005 őszén, ugye, hogy te is említetted, hogy tagcserék voltak, nálunk ugye Wittmann Gábor és Somogi Zsolt, aki annak idején Udvari Pétert váltotta, ők elhagyták a zenekar, kiléptek tőlünk, egy másik formációban gondolkoztak, egy hárdakosabb dologban. Viszont és tudom, rá egy évre megtaláltuk ugye a gitáros Sehofner Pétert, lehet, hogy ismerős az embereknek. Sehofner Péter, ugye? Sehofner, igen. De szerintem ismerős lett az embereknek, tavaly megvették a Metal Hammert, van egy kinti zenekar Angliában, Evenford néven nyomják, ő a gitáros, ő az egyik alapítótag ebben a zenekarban, és ugye a másik, aki jött a zenekarba, ő Bakony Balázs énekköszre. És akkor így lett az új felállás, nyomtuk tovább a koncerteket, ugye 2006-os sok maratont ugye már így nyomtuk le. Mennyire nehéz egyébként egy tagcserével boldogulni? Gondolok itt arra, hogy az rendben van, hogy meg kell tanulni a saját dalaitokat, vagy azokat a dalokat, amiket játszotok, annak, aki éppen hozzátok csatolódik, de ott van még az is, hogy bele is kell rázódni abba a stílusba, abba a tempóba, amit ti játszotok? És ennek a stílus az adott volt, mert mind a két emberket, akik a zenekar voltak, mindenki szereti ezt a heavy metal sonot, és igazából baromi nagy háttérmunka. Tehát most azt mondom, hogyha egy ember kilép a zenekarból, akkor is olyan, mintha nulláról kezdenéd el, mert az nem elég, hogy megtanulja a számokat, hogy ezeket össze is kell próbálni. Ez megint egy több hónapos, 2-3-4 hónapos folyamat, mire úgy normálisan fog megy az egész. Meg Isten igaz, a koncertek alatt érik össze a dolog. És akkor ez egy törést tud, tehát minden zenekar életében azért valamekkora törést tud okozni egy tagcsere. Pontosan, de hát ez nem egy törés volt, hanem nagyon sok törés volt. Ez egyébként nálatok, ez nagyon jellemzők voltak a tagcserék, meg igazából arra is kíváncsi vagyok, hogy mik miatt történtek ezek, tehát most a személyi ellentétek voltak, zenei ellentétek, így nagyjából mit tudnál mondani, hogy melyik volt a jellemzőbb? Én személyi ellentétekről nem tudok, nem Isten igazából, szerintem úgy gondolták, hogy ami úgymond kis szinten elérhető sikereket lehet, hogy úgy gondolták, hogy ezt most ők is meg fogják tudni csinálni, illetve ugye voltak anyagi dolgok, ugye annak idején az egyik miniszterelnök mondta, hogy ha nem tetszik, akkor el lehet ballagni, és például két voltunk, kimentek Angliába szerencsétpróbálni, és a mai napig ott élnek. A tagcserék meddig folytatódtak? Tehát mi volt az, amikor összeállt már a jelenlegi csapat? Mikor állt össze, és hogy érzed, hogy ez már azért stabilok tudtak lenni annyira, és összeszokottak, hogy itt már nem várható az, hogy valaki mégiscsak el fog menni a zenekartól? Sőt, azért hát még azt látom, igen, hogy 2010, 11-ben, 13-ban, 14-ben, tehát ez folyamatosan évente is történtek tagcserék. Igen, mert az egyik tagunk kiment külföldre dolgozni, szerencsét próbálni az egyik évben, akkor utána a következő évre a másik ember ment ki, akkor következő évben a harmadik ment ki külföldre, szerencsét próbálni, nem is kettő, hanem 3 ember, aki most Angliában szerencsét próbálni, és kint is él a mai napig.
Hát akkor főként mondhatjuk azt is, hogy anyagi vonzata van ennek, mert azért Sajnos. gondolom tisztában van vele minden a hallgató, hogy egy rockzenésznek az élete az nem arról szól, nem tud arról szólni, hogy csak játszik, és akkor ezért hát dől a pénz, és akkor ebből el van, hanem nem, mellette is dolgozni kell, sőt, nem is elég az, hogy dolgozzon az ember, hanem még plusz dolgokat kell vállalni, vagy akár országhatárt átlépve kell megoldást találni. Meg is éljen, tehát nem az, hogy bemész dolgozni, legkoriban mit tudom én, az egyik tagunk kapott 80 000 forintos fizetés, az neki arra elég volt, hogy kifizesse a rezsét, megvegye a kaját, meg esetleg magának egy-két ruhát úgymond félreadni, nem tudok. Most ezért itthon vegetálni kell. Azért az is hozzá tartozik, hogy nagyon-nagyon költséges egy zenekari tagnak a saját felszerelését is. Nem csak az, hogy fenntartani, de még egyszerűen meg is vásárolni. Igen, ezt miért nem tudom, a magyar fizetésekhez képest. Tehát az olyan, hogy normális gitárt megvenni, az a magyar fizetéseknek háromszorosan. Itt van például a basszusgitárosnak, a Mészáron Zoli. De olyan, amikor kiment rá egy évre, beszélgettem vele, annak idején megment az MS-en, ugye a videokonferencián, azt mondja, ezt nézd meg, ezt vettem, azt mutatta a kis Fender Jazz Bass Test, a kis kombót vettem, mutatta a Marshall kombót. És úgymond, tehát kint is kell dolgozni, meg kint is kell forralni, de nem annyira, mint itt van. Tehát amit úgymond szeretne, azok elérhető áron vannak az ottani fizetések között. Tibor, neked a véleményed erről? Tehát, hogy te mennyire tartod nehéznek azt, hogy dobfelszerelés részről nézve, hogy megszerezni egy igazán jó cuccot, ahhoz mennyi minden kell? Hát nézd, ez nyilván az igényektől függ. Tehát én úgy gondolom, hogy az alsó kategória az gyakorlásra megfelel. Ahhoz, hogy fellépjél, azért ahhoz egy felső-közép kategóriás cuccot kell megvenni. Hát és onnantól kezdve a határa csillagos ég, és akkor még csak a dobról beszélgettünk, a címtányérok az meg magában egy külön... Igen, azt tudom, hogy az jóformán egy óriási összeget taktál, akár újonnan egy normálisabb tányér, az olyan, tudjuk, hogy 80-100 000 forintnál kezdődik darabja. Azt tudod, hogy miért kerül ilyen sokba? Tehát erre is azért kíváncsi vagyok, hogy ekkora, nem tudom, hány centis a részdarabban, mi kerül olyan sokba? De aranyos részdarab. Hát igen, tehát valóban, tehát vannak résztányérok is, de én speciál inkább a B20-as ötvözetű tányérokat kedvelem. Akkor nincs tiszta vizet a pohárba, tehát itt nem egyfajta kalincs részről van szó, vagy nem tudom miről, pontosabban, hanem akkor ezek speciális elemből készültek? Győzik, kedveli ezt. Igen, ezek speciális ötvözetek, és minden gyár különös hangsúlyt fektet arra, hogy különböző zenei stílusokhoz. Most csak mondok egyet. Ne őríts meg, az sem mindegy, hogy milyen stílusban doboz? Tehát a cintányért olyan fajtát? Igen. Hát, például vannak kifejezetten ilyen jazz jellegű, most akkor nem mondanék gyártót, mert nem reklámozunk senkit, de egyébként nagyon nyitottak vagyunk bármelyik gyártónak, hogy az endorserei lehessünk, úgyhogy szívesen várjuk az ajánlatokat, és utána folyamatosan az ő termékeikről fogunk beszélni. Szóval viccet félretéve, múltkor is volt szerencsém játszani egy általam ismert gyártónak a tányérján, lábszíneken, és kifejezetten jazzre volt, tehát rá is volt írva nyilván, ez egy jazz széria, és abszolút kifejezetten az a tipikus, ez a lightos, ilyen kis csengős, jazzes hangzása volt. Holott ugyanennek a gyártónak van az Extreme sorozata, ami meg egy hihetetlenül jó, kemény, heavis tányérkészlete. Úgyhogy ez valóban így van, ez egy külön tudomány. Akkor a laikus számára így észrevehető az, hogy milyen fajta dobon játszik a dobos? Hogy miket üt, ahogy mondtad, hogy akkor a jazz az lágyabb csengésű, egy heavy metalnak azért drasztikusabb hangja van? Igen, egy teltebb lecsengésben is különbségek vannak, hogy nem, milyen robbanékony, milyen magas, mennyire telt a hangja. Igen, abszolút így van. Az, hogy egy laikus mennyire hallja meg, ezt én nem tudom, mert ugye én úgy gondolom, hogy mint egy fanatikus egy idő után már abszolút nem hiszem, hogy kívülről a színpad elől hallani a különbséget, szerintem ezt már az ember saját magának generálja ezeket a dolgokat. Hát nyilván utána, hogyha ki van hangosítva, onnantól kezdve meg már a technikus kezébe, és a potmétereken sok múlik, hogy milyen hang jön át a színpadról a nézőtére felé, a hallgatóság felé. Akkor egyáltalán szükség van erre?
Bocsánat, parancsolj? Akkor egyáltalán szükség van arra, hogy különböző fajta színeket csináljanak? Hát a hangtechnikus az elintézi, nem? Nem. Én nem tudom, egy bizonyos határig én úgy gondolom, hogy kell az alap jó hang, mindenféleképpen kell a jó hang. Tehát azért a nagyon sájzéból nagyon nehéz jó dolgokat megkreálni, tehát kell egy jó cucc, kell egy legalább egy felső-közép kategóriás alapcucc, én úgy gondolom. Figyelj, a laikusok észreveszik, a rockerek, úgymond az egyik legkritikusabb koncertre járó zeneértő emberek, azok megmondják, hogy valami nem jó, nagyon rosszul szólt, vagy valami jó szólt. Hát ez egy laikus hallja, hogy hát ez nem volt az igazán nem érettünk belőle semmi, meg katyvasz volt az egész. Igazad van, Tibi, csak szerintem a kérdés most ne haragudj már, hogy szabadba áll, csak úgy gondolom, hogy a kérdés arra vonatkozott, hogy maga az alapcuccot kell egy nagyon high-techre kihegyezni, egy nagyon felső kategóriás cuccot kell megvenni, vagy pedig elég egy ilyen közepes, alsó közép, vagy akár egy kezdő cucc, mert ugye a technikusok a kihangosításnál majd nem, valamit az alapkérdés az volt, nem ez volt. Én nagyon jól elhallgatlak benneteket, egyébként mindegyikre kíváncsi vagyok, mind a kettőtök. Az volt az alapkérdés, hogy laikusok érzik a különbséget. Én mondtam, hogy igen. Hát igen, ez is lett volna, ez egy ebből fakadó kérdés volt, amit mondtam, hogy muszáj van tényleg akkor arra, hogy különböző fajtát vegyünk, a technikus majd kikeveri. Tehát mind a kettőtöknek igazat adok, és ezzel... Nem mindenhol van kihangosítás például. Jó, és ezzel most el is menjünk, és játszunk egy hosszabb részletet, egy hosszabb zenét, és ebben egy kis reklámot és híreket is hallhatok, ugyanis az óránknak véget ért a műsorideje. A következő órában viszont szintén találkozunk Igorral és Tiborral, a Ragadozó zenekar gitárosával és dobosával. Tartsatok velünk a következő órában is!
A Maxi Rádióban. Sziasztok, Tibi vagyok, a Ragadozók zenekar dobosa, hallgassátok a Rock Faktort, király! Asztalnál ülnek, újra kezdődik ma minden nekik játék az élet. Dobókocka csak amiben hisznek, térkép kiterítve. A bábok a kezdésre várnak, győzelem a tét, hogy ki lesz az ura az egész világnak. Jézus, az igaz, a megváltó, aki elfoglalja Európát, és megmutatja, hogy milyen jó. Keresztes lovagok, a gyilkos hadjáratok, pusztulnak az erednekek, hívő kapogányok. Istenek, csak játszanak velünk, egy őrült játék az életünk. Félelem, fájdalom, hazugság, nekik játék a valóság. Istenek, csak játszanak velünk, egy őrült játék az életünk. Háború, romlás, örökös harc, a végén újra jöhet majd. Doballak a félhold istene, fanatikus hívek, törvények és fegyverek, hitetlenek, bűnösök, a szent háború elindult, hogy felégesse a félvilágot, rettegés elszabadult. Istenek, csak játszanak velünk, egy őrült játék az életünk. Félelem, fájdalom, hazugság, nekik játék a valóság. Istenek, csak játszanak velünk, egy őrült játék az életünk. Háború, romlás, örökös harc, végén újra jöhet majd. A Maxi Rádióban. 92.4 Maxi Rádió, Gyöngyös, benne pedig a Rock Faktor című műsorunkat hallhatják, mely műsorban feltörekvő és már befutott zenekarokat hallhattok. A mai vendégem a második órában is szintén a Ragadozók együttes, méghozzá Lány Tibor, akit Igorként fogtok majd hallani, így fogom szólítani, és ő gitáros, és az alapító tagja a zenekarnak, és természetesen Farkas Tibor is itt van velem, a dobos. Hello, Gyöngyös. Szevasztok. Hello, Gyöngyös. Szia, rádió. Sziasztok. Nem beszéltünk még eddig azokról a kiadványokról, amik megjelentek a részletekről, és ez 2002-ben történt elsőként.
Igen, pontosan egy kis demót adtunk ki 2002-ben. Ez egy kis kezdetleges házi felvétel hallgatható. Hát ezzel szeretük volna úgymond megismertetni a számainkat. Akkor még nem nagyon volt internet. Mi ezeket kirogattuk szépen cél, és azokat dobálgattuk ingyen koncerten, illetve 2006-ban. Tudnál még mesélni erről az albumról, erről a 2002-es albumról? Persze. Hát ez egy kis demo volt, ez nem volt mennyi 4 szám, azt hiszem, ha jól emlékszem. Akkoriban újra szabadon, fémhimnusz, acéllovas. Volt rajta egy intro, illetve volt egy outro, egy akusztikus tétel. Na, akkor csak a saját számaitok szerepeltek rajta ezen. Pontosan. Teljes mértékig ezek a dalok nagyon lázadóak voltak? Igen. Tehát főként ez ilyen lázadosabb irányvonal. Tehát amit annak idején a rockshow-iba is mondott a Blackjack, hogy be kell szólni az arcnak. Hát mi azóta 2002 volt, hogy igyekszünk beszólni az arcnak. Igen rossz, hogy az ember belenyugszik bizonyos dolgokba, úgyhogy mindig lázadni kell. Tehát akkor a témáitoknak, amit választottatok, az azért ilyen arcpirító volt? Annyira nem arcpirító, de tehát nem nyugszunk bele, tehát az, ami itthon is van, amiben élünk. Mi nagyon sok dologgal nem értünk egyet itthon. Illetve a másik véglet, ugye, ami a zenéről szól, tehát a zene szeretetéről. A harmadik része, ami ugye, egy-két motoros találkozón ugye megfordultunk, hát akkor... Azoknak az élményeit dolgoztátok fel? Aha. Igen, egy motoros számot is írtunk, az acéllovas szágonás gyermekét. A zenéket ki szerzi és ki írja a szövegeket? Hát 2002-ben én írtam a zenét, illetve a szövegnek egy részét, illetve Udvari Péter az akkor énekesünk írta a szövegeket. Ketten dolgozgattunk össze. Illetve még az akkori basszerosunk, Mészáros Zoltánnal az a nagy részen dolgozgattunk, finomítva. Rá 4 évre kijött a következő lemezetek. Azért lemez inkább egy kis EP-cske volt, hát 2 számot vettünk fel a hát az is lemez, tudod, ez is kerek volt, az is kerek. igen, 2 szám az is kerek végig, azt a függ, hogy honnan nézzük. Hát 2 régi számot vettünk fel újra, hogy a közönség nagyjából képbe legyen azzal, milyen új énekhang került a zenekarba, ennek végig is mennyi volt a célja. Már ez a lemez után azért jött egy nagy űr, legalábbis ami az időt illeti, ugyanis 6 év telt el ahhoz, hogy egy újabb demót, vagy egy újabb LP-t is lemezt kiadjatok. Ez befolyásolhat a rengeteg tagcsere, mert itt azért nagyon-nagyon besűrűsödtek ezek. Igen, tehát az elsőleges oka ez volt a tagcserék. Rengeteg tagcseré, ugyanis ott kimentek külföldre, máshol próbálták, úgyhogy ezért csúszott ennyit a dolog. Úgyhogy 2012-re felvettük az összes számot, mert majdnem az összeset egy lemaradt, az még átírás alatt van, de mert a következőre fölkerül az is. És mi a helyzet itt a weblapotokkal, mert azt látom én, hogy volt eddig működött egy weblapotok legalábbis 2011-ig, és utána sikerült újra indítani, legalábbis akkor nem, 2011 novemberében sikerült újra elindítani a weblapotokat. Ez milyen problémából történt meg az, hogy nem üzemelt sokáig? Ez egy olyan probléma, ez egy ingyenes tárhely szolgáltató volt, elég nagy tárhelyen, most nem akarok nevet mondani. Valami cég megvette őket, és más lett a nevük. Mondták azt, hogy egy ragadozok.hu kiszolgáló neve, nem tudom mi a fene nevű honlap domain nevet vegyünk meg 2500 forint, tehát én megmondtam, akkor inkább legyenek .hu-s, és akkor ugye így megszüntették a tárhelyet, domain nevet. Én kerestem egy tárhely szolgáltatót, megvettem a ragadozók domain nevet, megvettük. Mégis ide töltöttük fel a tartalmat. És azóta is itt üzemeltek? Igen, itt üzemeltek. Tehát amit most a rajongók láthatnak, akkor az már azóta üzemelő tárhelyetek, amire, hogyha jól emlékszem, akkor a ragadozók.hu. Igen, pontosan. Illetve, ugye ami manapság nagyon divat, ugye ez a Facebook. Egyébként ajánlom mindenkinek, mert van egy nagyon-nagyon jó flash animáció az elején, nekem nagyon bejött. Köszi. Nagyon jól néz ki. Nem is volt vele, úgyhogy. És történt még itt 2013-ban egy ilyen kicsit, hogy is mondjam, szívbe markolósabb talán esemény a zenekar életében, ugyanis a dobosotok nagyon-nagyon hosszú idő után elhagyta a zenekart. Igen, Kómankó Sándor, az akkori dobosunk, ugye a másik alapító tag, mi 2 maradtunk így a 2013-ra, hát ő elfáradt. Dolgozik, családos ember, 11 év után elfáradt ezekbe a dolgokba.
Tehát nem a zenélésben, vagy pedig abban, hogy 11 évig voltatok a köztudatban, 11 évig zenéltetek, de mégsem sikerült annyira elterjedtnek, annyira ismertnek lenni, mint amennyire szerettétek volna. Tehát ebbe fáradt bele? Hát szerintem az nem játszik szerepet abban, hogy abba hagyta, hogy nem értünk el célokat. Én szerintem ezen a szinten, amit el lehet érni, nagyjából elértük. Tehát elég sok koncertünk volt, jó zenekarokkal, ismert zenekarokkal játszottunk. Ugye szerintem egyszerűen csak belefáradt ebbe a zenekarosba. Vagy az is lehet egyébként, hogy maga, mint mondtad, hogy családot alapított, akkor döntenie kellett már sokszor, hogy vagy a család, vagy a zenekar. Lehet, de ő családos ember volt akkor is, amikor beszállt a zenekarban. Elfáradt ennyi. Egy után besokal az ember. De végtére is jobb az, hogyha inkább azt mondja az ember, hogy ilyenkor jól van, lerakom a hangszert, vagy lerakom a dobitűt, és csendesen elvonulok, mint hogy haláltusát vívjon esetleg a színpadon. Hát igen, meg ugye a heti rendszeres próbák, ugye idézőjelben kötelező jelleggel, mindig heti programként beiktatnak. És utána elérkezett a 2014-es, vagy a tavalyi év. Ez számítható már akkor időszakra, amikor a zenekar jelenlegi tagjai alakítják a zenekart? Igen, 2014. szeptemberétől ezzel a felállással játszunk. Ekkor érkezett meg Farkas Tibor, aki szintén itt van velünk, és most igen, sokat kellett neki hallgatnia, mert későn léptél be a zenekarba, csak azért hamarabb be kellett volna lépni, Tibor. Ezzel én is így vagyok egyébként, tökéletesen egyetértek, mert egy kiváló banda. Szóval akkor, ha már elértünk oda, hogy innestől kezdve már rögzített a zenekar tagjai, akkor még áruljuk el a hallgatóknak, hogy most pontosan jelenleg kik is a zenekari tagok, tehát ha egy koncertre kimennek a rajongóitok, akkor kiket láthatnak a színpadon? Szóval szoktuk kezdeni mindig koncerteken, hogy a hátoladoboknál Farkas Tibor, aki milyen vonalban van velünk. A másik szólógitárosunk Wittmann Gábor, basszusgitárosunk Horváth Péter, énekesünk Kőszegi Gergely, és jó magam Igor vagyok a másik gitáros poszton. Igen, sok-sok tagcsere volt, és még nem telt el olyan sok idő, de azért úgy érzitek ti, hogy most rendben van a csapat? Igen, érezhető, hogy egyben van a dolog. Decembertől elkezdtünk aktívan koncertezni. A Dunaújvárosban megcsináltuk a 10. Metal karácsonyt. Ezt már jó magam szervezem. Most már 10 éve. 11. Hát egy év kimaradt. Látod, erről még nem is beszéltünk. Metal karácsony. Mesélj csak róla. Hát ez egy hosszú sztori. Nem tudom mennyi idő. Én ráérek, mondja nyugodtan. 10 évet elmesélni. Ugye ez annak idején úgy kezdődött, hogy az Udvari Péter, aki az első énekesünk volt. Én vele együtt zenéltem egy Székesfehérbe zenekarban. Ő Fénykarácsony néven kezdte ezt szervezni. Annak idején volt egy Aréna nevezetű szórakozózott már a földdel egyelő. Tehát akkor a fenyőfa alatt nem a mennyből az angyal megy, hanem mit tudom én, metából az angyal, meg ilyesmiket? Igen. És akkor még onnan indult az egész, miután ugye Péter kilépett a zenekarból. Én elkezdtem, hogy nehogy valami vita legyen ugye a név terén, akkor legyen Metal karácsony, és ezt már csinálom 10 éve. Annak idején volt egy rokkosma 108-as nevezetű késdobáló, így Dunaújvárosban én koncertszervező voltam 3-4 évig, és innen indult az egész. Akkor ezzel is foglalkozol, és azt tartott olyan sokáig elmondani? Igen, én nem foglalkozom vele már. Úgyhogy... Ja, hogy most már nem foglalkozol a metalkorral? Nem bezárt a hely, megszűnt, úgyhogy most más szórakozó hely van, ugye más gárdával. Én csak zenélek, háló Istennek. Akkor továbbiakban zenélsz, mi is zenélünk továbbiakban is, és hamarosan visszatérek, továbbra is maradjatok velünk, mert a zenék után folytatom a beszélgetést a Ragadozók zenekar gitárosával, Igorral, és a dobosával, Farkas Tiborral, Tibivel. Ördög nem alszik, itt vagyok, figyelek rád. Ördög
szörtök nem alszik, csak az alkalomra várok. Nem, nem, sohasem alszik, elcsábítom a lelket. Ördög a szörtök nem alszik, arra várok, hogy bűnbes. Emberből vagy, ezért gyenge vagy, valakit vagy valamit uralnod kell. Ígérem tőlem mindennek, akit fizetned kell, lehetetlen. Ördög az ördög nem alszik, itt vagyok, figyelek rád. Ördög az ördög nem alszik, csak az alkalomra várok. Nem, nem, sohasem alszik, elcsábítom a lelket. Ördög az ördög nem alszik, arra várok, hogy bűnbes. Ördög az ördög nem alszik, itt vagyok, figyelek rád. Ördög az ördög nem alszik, csak az alkalomra várok. Nem, nem, sohasem alszik, elcsábítom a lelket. Ördög az ördög nem alszik, arra várok, hogy bűnbás. A Maxi Rádióban. A Maxi Rádióban továbbra is a Rock Faktor című műsorunkat hallhatjátok a 92,4 MHz-en, határok nélkül pedig az interneten a www.maxiradio.hu weboldalon keresztül. A vendégeim a műsoromban Igor, a Ragadozók az együttes zenekar gitárosa, és Farkas Tibor pedig a dobosuk. Most arra lennék kíváncsi, hogy nagyon sok zenekarral beszélgettem már, és ők azt mondják, hogy nagyon rossz helyzetben vannak magák a fellépések, a fellépés helyszínei, akkor ezeknek a leszervezése, tehát jóformán arról szól minden egyes fellépésük, hogy egymást hívogatják meg magukhoz. Szerintetek is ez egy jó dolog, vagy tudtok erre mondani olyasmit, még esetleg segítve ezeknek a zenekaroknak, akik így csinálják, hogy hogyan lehetne ezen túllépni? Persze, nekem lenne egy javaslatom, nem menjetek el ingyen sehova se játszani. Tehát azt mondod, hogy nagyon sok... Tényleg nonsens, ami itt folyik Magyarországon, tehát még klub szinten is, hogy örüljünk, hogy mehetünk valahol játszani. Tehát az, amikor egy szórakozó hely nem bír 7000 forintos, 7000 forintról beszélünk, benzinköltséget kifizetni a zenekarnak, szerintem nem húzzák le a rolót. Hát tudom, Tibor, te hogy látod ezt a dolgot? Teljesen egyetértek, tehát mi ugye, mert ez tehát most nem tudom, kedves hallgatókban is most itt milyen indulatok van, de tehát igazából miután vagyunk egy 5 tagú zenekarnál, ez a 7000 forint, mindenkinek van állása, tehát lássuk be, ha akarjuk, összedobjuk ezt a pénzt. Tehát én úgy gondolom, ez elsősorban nem anyagi kérdés, hanem erkölcsi. Tehát legyen annyi tartásunk, hogy tényleg, tehát és hogyha nekünk nem anyagi, feltételezem, hogy a vendéglátóegységnek sem. Tehát, ahogy az Igor is mondta, hogyha egy 7000 forintot nem tud kigazdálkodni a fogyasztásból, akkor ott komoly probléma van. Vagy nem tud, vagy nem akar fizetni, én feltételezem, hogy inkább nem akarnak. Így van. Tehát ezek nagyon szomorú dolgok, és ezek elkeserítőek. Úgyhogy tényleg, kedves zenekarok, ha kérhetjük, akkor nem kell elmenni. Tehát, hogyha nem hajlandó a vendéglátóegység semmit, üzemanyagot sem fizetni, akkor nem kell elmenni. Akkor azt mondjátok, hogy végtérési sztrájkot hirdettek azoknak a vendéglátóegységeknek számára, akik tényleg azt akarják, hogy ingyen, és akkor örüljetek még, hogy itt lehettek? Persze, bolykottálunk bármilyen sokat nem fogunk elérni, mert úgyis lesz olyan fiatal kezdőzenekar a helybe, aki is azt mondja, hogy szeretné magát megmutatni, tehát, de most könyörgön 5-7 ezer forintokról beszélünk. Tényleg nem tételőt kapnak, összedobjuk, de ez olyan dolog, hogy elmész egy lagziba zenélni, mint lagzi zenész,
12 órát lehúzol, és akkor kapsz egy meleg készre, és úgy köszönjük, hogy Lagzimon játszottál. Az is azt veszünk egy vendéglátó a rockszakban. Hát igen, körülbelül, ha nem több, akár felkészüléssel is járhat, meg itt a próbák. Tehát pontosan erről van szó, hogy valahogy megszűnt az értékrend, aminek itt kéne lennie, és ez hiányzik, mert hogyha ez itt volna, akkor vagy hogyha tudnák, hogy mennyi erő és energia van belefektetve egy-egy zenekarban, akkor nem lennének ilyen teszetoszák, hogy hát nem akarom meg az, igen, ez is a baj, hogy a gondolkodás, hogy az inkább jobban mutat itt az én zsebemben, mint hogyha a másik zsebébe. Igen. De most gondolj bele, tehát most az üzemanyagot nekünk ugyanúgy ki kell fizetni a benzinkúton. A pengetőért ugyanúgy ki kell fizetni azt a 250-től kvázi 1000 forintig, attól függ, miért veszel. Egy pár dobverőért ugyanúgy ki kell fizetni azt az 1000 néhány száz forintot. Tehát nekünk se adnak semmit ingyen, akkor miért várja el bárki, hogy mi ezt így kezeljük? És egyébként van nagyon pozitív példa, tehát én emlékszem olyan, nem akarok direkt még területnevet sem mondani, emlékszem olyan bulira, ahol a zenekar, aki meghívott minket, ő szedte a belépőt, hogy nekünk ki tudja fizetni az üzemanyag költséget. Igen, vagy összedobták. Így van, vagy összedobták. Tehát ezzel sokan tisztában vannak, csak én úgy gondolom, hogy itt a vendéglátó egységgel, tehát az ő szemléletükkel van talán egy picike probléma, mert hogyha, és lássuk be, ők azért profitorientáltak. Mi inkább hobbi tevékenységet végzünk mindannyian. Ide akartam pont az előbb kiukadni, hogy szerintük... És addig, amíg ők ezt megtehetik, hogy nullát fizetnek, addig ők ezt meg is fogják tenni. Pont ez a baj, hogy szerintük van kétfajta zenekar. Az egyik az a hobbi zenekar, a másik pedig a profi vagy a hivatásos zenekaros, és pont ezért vannak úgy vele, hogy a hobbi zenekar az szerintük arról szól, mint egy normál hobbi, hogy ebbe az ember csak belekölti a pénzt, és ebből semmi nem jön. Legalábbis, ha meghatároznánk a hobbit, akkor igen, ezt mondanánk rá, hogy az számít hobbinak. És ő is így gondolja valószínűleg. Aki hivatásos, az meg igen, az meg ebből él, ezt keresi, bár mondjuk egy vendéglátó helység, meg egy hivatásos biztos, hogy nem tudna megfizetni. Igen, figyelj, itt az embereknek a fejébe is rendet kéne rakni. Az a baj, nagyon hozzá vannak szoktatva az emberek, hogy na most fizetni kell valamiért. Itt egy 300 forintos belépőről beszéljünk most. Én emlékszem annak idején, mikor én elkezdtem koncertre járni. Viccelsz, az egy sör. Hát most... Igen. Jó, ezt csak elpoinkodtam egyébként, de nem hiszem el, hogy egy sör árát nem tudnák odaadni nektek. Ne hívjon meg egy sörre, hanem srácok, itt van. Értékelem az ugyanúgy 300 forint volt egy, mit tudom, 2-3 amatőr zenekarra belépve, beszéljünk 99-ről. Az akkoriban 2 sör ára volt, vagy 2 nagy guszti ára, 2 nagy boros kóla. Most szintén 300 forint a belépő. Mi annak idején ki tudtuk fizetni az akkori pénzből, most meg az emberek nem hallnak. Inkább megy a kocsmába, aztán leissza, mert ő ezért nem fog fizetni semmiért. Volt egy másik véglet is, szerintem Jászfényszalóba koncerteztünk meg egy jó pár éve. Beérkeztünk, kis terasz, nagyon kis navi kertbe volt. Előtte a TRB játszott előtte valahol héten. Oda mentünk, pakoltunk volna ki, jött ki a kocsmáros. Na, zenészek sehova, szépen oda lehet ülni a padhoz, bográzsból megfőtt a pörkölt, kihozták a tálca sört, kifizették az üzemanyagköltséget, volt, hogy az emberke följött a színpadra, és 5000-es belenyomott a gitáromba, hogy ez a címbe játszák. Nem tévesztett, nem hívott már túl sokat, és lehet, hogy valami vendéglátós zenésznek titulált esetleg? Nem tudom, az utánunk lévő zenekarnak a gitárosra is kapott egyet, de viszont volt a másik véglet. Azt hiszem, a Zanzibár előtt játszottunk egy önkormányzati bulin Kelet-Magyarországon, megállapodtunk az anyagiakban, ugye buszbérlés, stb. Én hozzáteszem, hogy annak idején még a buszbérlés is kifizették. Ugye elmentünk Kelet-Magyarországra játszani. Most azt mondom, hogy 45 000 forintot lazán kifizettek. Most semmit. Na mindegy, vége volt a koncertnek, mondják a srácok, baj van. Mi van? Azt mondja, a polgármester azt mondja, csak mennyit adott a megbeszéltek helyet, 5000 forintot. Mondom, oda mentem a polgármesternek, de azt tudni, hogy a városházattér az fúra tele volt, tehát fúra. És mondom, mentem, hogy ne ragudjon, azt mondja, akkor bejön hozzánk a kisbuszba, és akkor szépen Kecskeméttől elkezdi tolni Donói-városig a kisbuszát. Mondom, micsoda munka az. Tehát eszméletlen, amit meg tudnak csinálni egyes emberek, egyes önkormányzatok, meg szórakozó helyek.
Hát nagyon-nagyon szomorú versengés helyzet, és még hogyha még mellé tesszük azt is, jó, ezzel valószínűleg, hogy olajat öntök a tűzre, de a Hackney zenekarokról, vagy a Hackney zenészekről beszélve, hogy egy szál kis mikrofonnal, meg egy lemezzel odaáll valahová, playbackre eltolja a 3 számot, és akkor ezzel 10-szeresét, hogyha azt nézzük, vagy nem is tudom hányszor, mindegy, szóval sokkal többet leakaszt egy-egy ilyen Hackneyet. Én nem tudom, hogy ez mennyire igazságos, vagy hol van ennek az igazság küszöbe, mert nem is tudom, ez megint az ismertségnek az, hogy most ő ismert, most azért, mert ő ismert, és akkor itt vagytok te, de nagyon nehéz kérdés. És ezzel nem csak egyedül vagyunk, az a baj. Igen, de én megvan őszintén, ezen én nem is akarnék polemizálni, mert ez már akkora szint, amit ezen nagyon nehéz ezt megváltoztatni, mert azért lássuk be, arra is van egy fizetőképes igény. Tehát én mindössze én végtelenül boldog lennék, hogyha egyszerűen a fenntartási költséget nullára ki tudnánk hozni. Igen, ami abban nyilvánul meg, hogyha elmenjünk valahol játszani, az üzemanyag költséget fizessék ki, meg két sörre kínáljanak. Két sör, így van. Kopóalkatrész, pengető, dobverő, itt tudom én, meg esetleg, még ha próbaterem költséget is tudnánk fizetni, az már maga lenne a kánoán. Ez szerinted nagy kérés? Elmondom nektek, hogy nem is olyan messzire itt tőlünk, tehát 60-ban létezik egy olyan ilyen összefogás a város részéről, az önkormányzat részéről, hogy felépítettek egy stúdiót, és oda ingyen mehetnek a zenekarok próbálni, csak elő kell jegyezni. És ez óriási kezdeményezés. Szerintem lehet meg kéne próbálni azt is ott Dunaújvároson, vagy... Van ilyen formája neki, hála Istennek az egyik régi épület alatt légópincét biztosít egy helyi ilyen önkormányzati cég. Tehát ezt úgy kell elképzelni, hogy ez egy teljesen berendezett, jóformás stúdió, hangszigeteléstől kezdve mindennel ellátva. Nem, ez nekünk mi zenekarok, akik lent vannak velünk, ugye most kerültünk oda, ez baromi nagy segítség, mert ugye nem egy garázsoron kell próbálni, ami télen hideg, nyáron nagyon meleg, bármikor feltölhetik. Itt azért őrzött portaszolgálat van, tehát ez nekünk nagyon nagy segítség. Hát igen, már ez is. Bármilyen segítséget elfogadtok. Szerintem minden egyes... Bebérleményezés, tehát végül is, tehát nem úgy van, hogy az önkormányzat finanszírozza, és akkor mi meg bemehetünk, mint ahogy mondod most itt, hogy 60-ban, hogy van ez a stúdió rész. Így van, tehát ott az teljesen önkormányzat által finanszírozott, tehát ők úgy döntöttek, hogy van annyi rockzenész, és van annyi igény rá, mert elég rossz helyzetben vannak, hogy ők ezt meglépik, és megcsinálják, és csak azért kérdeztem rá, hogy volna-e lehetőség esetleg Dunaújvárosba egy ilyen kezdeményezést elindítani. Ezt lehet a Pógitól kéne megkérdezni, de azért mondom, hogy így felajánlották ezt a légőpincét, tehát ilyen technikai feltételekkel, meg hogy őrzött, azért most már én is nyugodtabban alszok éjszakánként. Jó, egy kicsit vidámabb témával fogjuk majd folytatni a zene után, mert akkor is arra leszek kíváncsi, hogy most mivel foglalkozik a zenekar, mivel fog foglalkozni, zenét írtok, kiadjátok, klippel esetleg, na, egy kis jövőkép után, mármint egy kis jövőkép előtt letolunk 2 zenét, és utána visszatérünk ide a Rock Faktorba, ahol is a vendégem, a Ragadozók zenekar Igor és Farkas Tiborral. Ragadozók, ne mondjuk fel, ragadozók, küzdenünk kell,
Maxi Rádióban! www.maxiradio.hu, itt hallgathatok bennünket online, frekvencián keresztül pedig a 92,4 MHz-en Gyöngyös területén, meg egy picit talán még kijebb is, hogyha autóval vagytok, akkor minden bizonnyal lehet bennünket hallgatni, sőt androidos alkalmazást is tudtok letölteni. A vendégem itt a Rockfaktorban, Ladányi Zsoltot hallhatjátok, a vendégem pedig itt a Rockfaktorban továbbra is a Ragadozók együttes Igor, a gitáros és alapító tagja a zenekarnak, és Farkas Tibor pedig a dobos. Srácok, most áruljátok el nekem, hogy mivel foglalkoztok jelenleg, mi az, amit úgy a jövőben szeretnétek létrehozni. Hát és igazából az új számokat szeretnénk összerakni, az új régi számokat. Készültök most felvételre, 2012-ben volt utoljára, így van, akkor készítettetek egy felvételt, tehát van-e lehetőségetek arra, vagy a látótérben bekerült-e az, hogy igen, hamarosan új lemez is, kiadvány is várható a részletekről? Igen, mindenféleképpen. Tehát vannak témák, vannak alapötletek, ugye az évek alatt ugye csak felhalmozódott. Azt ennek szeretnénk szentelni, hogy összerakjuk ezeket a dolgokat. Koncert nincsen leszervezve össze, hogyha hívnak valóban, megyünk szívesen, de a következő koncert az majd csak december 25-én lesz a 11. Metal Karácsony Dunai városban. Addig meg szeretnénk munkálkodni a háttérben egy kicsit. Akkor így tudtok itt foglalkozni tényleg a lemezzel. Videoklipet készítetek, vagy van tervben az, hogy az egyik dalotokat megfilmesítitek? Igen, ez mindig tervben volt. Ugye, mi most játszottunk rockmaratonon, Salki-szigeten, ott készült videófelvétel, lehet, hogy össze fogunk vágni belőle egy ilyen koncertképes dolgot, de sztorizós klip is lehetséges, hogy lesz. Ez még a jövő zenéje. Van-e véleményetek erről a C+ fesztiválról? Tehát milyen véleménnyel vagytok róla, vagy hogy érzitek itt, hogy merről folyt valami igazságtalanság? Itt a Gyenesdiás fesztiválról van szó, ami bedőlt végtére is. Tehát sok-sok zenekar visszamondta, ki se fizették őket. Ja, igen, hallottam róla. Hát sajnos ez egy ilyen dolog. Hát azt tudni kell, hogy Csörgettónál is volt egy kis probléma, ott is nagyon sok zenekarra visszamondta. Hát ez alaptőke kell, meg még szerződések. Veletek történt már ilyesmi, hogy jártatok így, hogy valahova elmentetek? Ja igen, mondjuk beszéltetek már erről, hogy volt egy kialkudott összeg, de mégsem kaptátok meg, de viszont egy olyan, hogy megbeszéltétek, hogy fellépés, stb. És odaértetek, és akkor egyszer csak hát már bontották el fel a sátrakat, meg a színpadokat. Nem, hála Istennek ilyen velünk nem történt meg, le is kapom, nem is fog. Hogy lehet ezt szerintetek kivédeni? Ezt a dolgot, ezt sehogy. Ezt nem tudod sehogy csak kivédeni. Pláne meg így kis zenekar részéről, hogyha nézzük a dolgot, mert egy nagyobb zenekar azért odavág neki, visszavág nekik, nem? Maximum be tudja perelni, fel tudja jelenteni, hogyha van szerződés, ha írtak szerződés, de szerintem ők sem nagyon tudnak elérni vele semmit. Épp ezt akartam mondani, hogy alapvetően úgy gondolom a szerződés az mindenképpen egy jó dolog. Például, hát mi is azért, de én nyugodtan fölvállalom, a rockmaraton az félelmetesen profi volt, tehát az a profizmus, ahogy ott álltak hozzá, az egyszerűen páratlan. Nekem a véleményem, az eddigi tapasztalatom, ami nyilván nem olyan mély a fesztiválok és egyéb ilyen rendezvényeken való fellépéshez kapcsolódóan, mint Igoré. Nekem a tapasztalatom az, hogy a fesztiválokon lényegesen jobbak a kondíciók, mint a klub életben. Akkor, hogyha itt említetted a rockmaratont, ezek szerint ez volt a legjobb fellépésetek, amire legszívesebben emlékeztek vissza? Én személy szerint mindenféleképpen, és magam még egyszer mondom, az a fajta profizmus, ami ott megnyilvánult. Tehát lehetett érezni az egész lüktetéséből, hogy ott tényleg rendben van minden, le van szervezve, mindenki tudja, te is teszi a dolgát. Legyen szó csak a koncertünkről, csak egy nagyon egyszerű példa, 3-szor ment el a villany az elején a koncertünk előtt. Hát épp ez ember, egy kicsit stresszesebb ember ilyenkor nekiáll, csapkolódik, a gitárt a földhöz vágja. És lehet, hogy azt hiszik, hogy ez benne van a műsorban. Szavakat kiabál. Tehát mi igyekeztünk persze nagyon nyugodtak maradni, és hát a staff, az ottani emberek, a technikusok pedig hihetetlenül tették a dolgokat, semmi stressz,
rögtön intézték, és utána lenyomtuk az egész koncertet egyben. És melyik 10 az percen belül felépítették Paks 2-t. És melyik az, amelyikre nem szívesen emlékeztek vissza? Van-e olyan, ami a kellemetlen emlékeket hagyott bennetek? Hát én annyit mondanék, hogy március Csepel, de többet nem mondanék. Köszönebbit. Volt a Szexárdi is, ami mozgott. Igen, a Szexárdi Fesztivál, igen. És itt mi volt a rossz? Mi volt az, ami ennyire rossz hatással volt rátok? Hát ez a márciusi jóniusos eset, ez ugye miről beszéltünk, hogy ugye a pénz az egyik fele, a másik fele az, hogy egy héttel előtte nem voltak leszervezve a dolgok, olyan dolgok, amikre én rákérdeztem, stb. Hát ez a másik fesztivál, hát ez megint egy külön kategória. Én vasárnap felhívtam a szervezőt, hogy te figyelj, akkor most mit vigyünk, milyen alapokat, egyebeket. Hát nem tudja, mert még csak holnap fog megjönni a színpad, mi nyitjuk hozzá természetesen a fesztivált. Jó, van, mondtam a srácoknak, dobjátok be a kocsiba azért az erősítő fejeket, gitárokat dobjuk be. De azt mondta az emberke, hogy hát nem kell vinni semmit, mert az minden, tehát alapok, minden. Van azért vigyük el a biztonság kedvére, oda mentünk, fölpakoltunk. A basszaros kérdez egy erősítőfej. Pénzem, hát az nincs. Aztán végül is szereztek egyet, de itt mondom, nagyon sok zenekar Vicségtől kezdve nem tudom, kik visszamondták. Nézzük egy kicsit, megint letarjáltak, lettünk egy csöppet, de szerintem a műsort inkább fejezzük be olyasmivel, ami hát mégiscsak azért erőt ad nektek is, egy picivel vidámabb. Mit szeretnétek elérni a jövőben? Hát sokat koncertezni, fesztiválozni jövő nyára. Szeretnék rockmaratonon fölépni jövőre ismét, remélem meghívnak minket, illetve kiadni. Külföldre eljutni? Hát nem tudom, külföld, ez egy érdekes dolog, én gondolkoztam annak idején, sőt, még volt is felkérés. New Yorkból írt nekem 2004 környékén egy... Hát az nagyon messzire. Igen, illetve Ausztriából is kaptam egy rockzenei laptól annak idején e-mailt, tehát ez a rockzenei újság, ez Ausztriában és Németországban jelent meg, de hát mivel ugye földbe állt a zenekar, így a sok tagcsere miatt ugye ez elmaradott. Hát külföldön nem nagyon megy előre, szerintem itt kéne megoldani, meg ugye az új számokat. Utána meglátjuk, lehet, hogy föl fogunk venni egy 2-3-4 számos angol nyelvű dolgot, és kiküldjük, meglátjuk, hogy mi lesz hát a környező. Megpróbálni nyitni egy picit. Gondoltatok igen. Arra, hogy Erdélybe esetleg ott, mit a zenekaroktól tudok, akik már jártak arra, ott azt a visszhangot kaptam onnan, hogy nagyon-nagyon imádják ám, és nagyon-nagyon tisztelik a zenekarokat. Igen, ez a másik, az, hogy Erdélybe felvidékre, délvidékre hát, elmennek. Meg az 5 millió magyar úgy általában, tehát mi, ahogy ők tisztelik a magyar zenekarokat, mi ugyanúgy tiszteljük őket, és ezért én úgy gondolom, hogy nagyon nagy öröm lenne számunkra, hogyha ellátogathatnánk hozzájuk. Ja, Igor és Tibor, én nagyon szépen köszönöm nektek, hogy itt voltatok, és teljesüljenek a vágyaitok, és további jó zúzást kívánok nektek, a hallgatóknak pedig csak annyit, hogy a Ragadozók zenekart hallgattátok az előző 2 óra hosszában itt a Rockfaktorban Ladány Zsolttal. Keresítek a zenekart a Facebookon is még hozzá, a facebook.com/Ragadozók zenekar. Ne menjetek messzire, hallgassátok továbbra is a Maxi Rádiót a 92.4-en, sőt keresítek a Rockfaktort a www.facebook.com/Rockfaktor Hungary oldalon, hogy megtudjatok minden közelgő eseményt, ami erről a műsorról szól. Sziasztok! Sziasztok! Szeretném megköszönni a Maxi Rádiónak a lehetőséget, és hajrá Gyöngyös! Köszönjük szépen!
Killing in the name of. Killing in the name of. Now you do what they told ya. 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 And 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 now you do what they told ya. Those who died are justified for wearing the badge. Yeah, you're chosen white. You're justified. Those that died for wearing the badge. Yeah, you're chosen white. Those who died are justified for wearing the badge. Yeah, you're chosen white. You're justified. Those who died for wearing the badge. Yeah, you're chosen white. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Killing in the name of. Killing in the name of. Now you do what they told you. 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 You're under control. Now you do what they told you. You're under control. Now you do what they told you. You're under control. And now you do what they told you. Now you're under control. And now you do what they told you. Now you're under control. And now you do what they told you. You're under control. And now you do what they told you. You're under control. And now you do what they told you. Those who died are justified for wearing the badge. Yeah, you're chosen white. You're justified. Those that died for wearing the badge. Yeah, you're chosen white. Those who died are justified for wearing the badge. Yeah, you're chosen white. You're justified. Those that died for wearing the badge. Yeah, you're chosen white. Come on. Won't you rain on me tonight? Oh, life, please don't pass me by. Don't stop, don't stop, don't stop when the red lights flash. Free ride. Won't you take me close to you? Far away, ways away tonight. I'm wearing my heart on a noose.
just can't be satisfied. All losers and choosers, won't you please hold on my life? Oh, hours and hours, like the dark years of the day. Old story, same old story. Won't you see the light of day? Far away, waste away tonight. I'm wearing my heart on a noose. Far away, waste away tonight. Tonight my heart's on the loose. Talk myself out of feeling, talk my way out of control, talk myself out of falling in love, fall in love with you. Oh love, won't you rain on me tonight? Alright, free ride. Won't you take me close to you? Far away, waste away tonight. I'm wearing my heart on a noose. Far away, waste away tonight. Tonight my heart's on the loose. Far away, waste away tonight. I'm wearing my heart on a noose. Far away, waste away tonight. Tonight my heart's on the loose. Tonight my heart's on the loose. Tonight my heart's on the loose. Maxi Rádió.